Előbb elmentünk a Pürkéjék házához, oda hívtunk egy taxit, aztán a taxi elvitt minket a reptérhez, és akkor felszálltunk a 17-es repülőgépre és a főtérben, és akkor ott gyülekeztek az emberek, hogy mert mi a 17-es sorban vártunk, mert még az emberek sokan fölrakták a bőröngyüket. Hát akkor föl kellett adni a bőröndöket? Igen, és azért vártunk ennyit, mert mi voltunk a sor közepén. Aha. Nél is. Na és utána? Utána mi jöttünk, láttam, hogy amikor bemegy, csak így megy a bőr, aztán így neki megy egy falnak, és így elból, és mentünk visszafelé, és felszálltunk egy repülőgépre, a 17-esre. És csak úgy felengedtek benneteket? Nem, hanem kérték a jegyünket, mert volt ott jegyosztás, és nekünk 17, nagyon sok 17 volt a jegyünkön, és sorba, 3 sor, és akkor kérték a jegyünket, és Ki kérte? egy néni. Amikor felmentünk a góló lépcsőn, ott állt velünk szembe egy néni, és elkérte a jegyünket. Berakta egy ilyen ládába, után mondta a néni, hogy menjetek és foglaljunk helyet, és akkor foglaltunk a 6. helyben. És akkor a pilóta bácsi nem mondott semmit? Nem, mert amikor felszálltunk, így hátradőltem, és így volt a fotel, amiben ültünk, és így süppettem befelé, mert így mentünk felé, és süpp abba a öv. Igen? Hogyha anyának a ölébe akart ülni a boly, akkor azzal kösse be magát. És Bori nem az anya ölébe ült? Igen, néha átszállt, amikor és visszafelé. És akkor hogy szállt le a gép? Hát úgy, hogy így volt így le, és akkor lefelé már így fájt a fülem. Már annyira dugult be, hogy már sírtam, és már nagyon. Ott aludtunk 7 napot, és vasárnap jöttünk haza. És miket láttál? Láttuk az Alpokat. Láttuk Lengyelországot. Olaszországot, nem? Nem, mert Lengyelország után volt Olaszország, és Olaszország után volt és És a repülőből mit láttál az ablakon? Láttad a nagy hegyeket? Felhőket láttál? láttuk az Alpokat. Igen. Igen. És felhőket láttál? Amikor összeértek a felhők, azt mondtuk a Barnusra, hogy az északi sarkon még olasz szavakat. Nem ilyen olasz szavakat. Jó napot, az úgy van, hogy buongiorno. Buongiorno.